Felmerül a kérdés. Megismételhető-e pontosan? A vízcsobbanása, vagy egy horgászat? Üdvözlöm a kedves nézőket a Pecológia egy újabb epizódjában. Ebben az epizódban megpróbálom a legutóbbi sikeres pecám megismétlését. Vajon megismételhető egy sikeres horgászat? Vajon elérhetőek-e ugyanazok az élmények? Vajon van-e értelme ennek a folyamatos próbálkozásnak? Miután összeszereltem a horgászbotjaimat, következhetett az etetőanyag bekeverése. Ezúttal is maradtam a hallisztes és szénhidrátos etetőanyag mellett. Jó alaposan bekevertem az etetőanyagot, és 3 lépésben nedvesítettem sima vízzel. Majd következhetett a már szokásos rostálás, hogy minél előnyösebb bomlási mechanikát érjen el az etetőanyag a vízben. Az etetőanyag bekeverése és a rostálás közötti időben kiválasztottam a használt szereléket. Ezúttal egy hosszúszárú 45 g-os metódkosarat választottam, a metódkosár és a horogelőke közé egy quick change-et helyeztem el, az előkét 0,14 mm-es fonott zsinórral kötöttem meg, minek hossza újfent 7,5 cm, és horognak a 10-es méretből választottam egyet. Ezen szerelék mentén nagyon fontos kiemelni, hogy a szerelék fölé nem szabad helyezni semmilyen stoppert, forgót vagy forgókapcsot. Az ilyen vadorzó megoldások gátolják a szerelék csúszását a zsinóron a végtelenségig, és egy olyan esetben, amikor a halunk leszakadna a zsinórral és a szerelékkel együtt, bizony plusz terhet helyeznék a halra, ami az életébe is kerülhet. Számtalanszor említettem már, hogy az önakasztás könnyen el lehet érni egy quick change, vagy ha úgy tetszik, gyors kapocs által. Ezt a gyors kapcsot a kosár és a horogelőke közé kell helyezni. A hosszúszárú metódkosárban még azt a fantáziát látom az ilyen heavy féderezés esetében, hogy amikor megemeljük a horgászbotot a kitekerés előtt, bizony a kosár is megemelkedik átlagosan, és ezáltal a beakadás esélyét is sikerülhet csökkenteni.
Legfeljebb a horog akadhat be egy akadóba, viszont annak elvesztése egyszerű és olcsóbb, mert az említett szerelék még tartalmaz egy 0,28 mm-es főzsinort, és így több mint valószínű a szerelék a horog elékénél szakadna el. Aztán beklipszeltem a zsinort teljesen a túlsó partig terjedő távolságra, és kezdődhetett a horgászat. Igen ám, de a feltételek még nem voltak teljesen adottak. Még hiányzott egy fontos elem. A felmelegedő vízben ragaszkodtam a nehéz etetésre is, amit spomb rakétákkal oldottam meg. A nehéz etetésre szánt keveréket tigrismagyaróból, főzött magvakból és N-butirik, azaz tejsavas etetőanyagból állítottam össze. Adtam hozzá egy kis vizet is, hogy az etetőanyag is kapjon egy kis súlyt, és lassan süllyedjen le a meghorgászandó helyen. A magvak mellett használt finomlisztes etetőanyag szerepe még az is volt, hogy etetéskor felhőzzön a vízoszlopban, és a vízköz tartózkodó halakat lecsalja a mederfenék közelébe. Aztán bedobtam néhány spombot, mindkét botomnak szánt meghorgászandó helyére, és folytatódhatott a horgászat. halak lassan jelentkeztek, de nyilvánvaló volt, hogy ez nem lesz egy fergeteges peca. Ennek ellenére nem mondhattam, hogy rossz napom van. Érdekes volt, hogy amikor iszapos helyre dobtam például közvetlen a fák alá, ahol összel alattuk megtelt sok lehullott lapival, mindig csak kárászkapásaim voltak.
illetve amikor az iszaposhály közvetlen közelébe dobtam be a szerelékem, akkor vagy nem volt kapásom, vagy pontykapásom jelentkezett. Tény volt, hogy a pontyok nem voltak nagy étvágyuknál, és minden halért alaposan meg kellett dolgozni. A dolgozást szorgalmas, ütemezett horgászattal viteleztem ki, az etetőanyag állagának a megtartásával, amit ha kellett, enyhén mindig megvizeztem. És nem utolsó sorban alkalmazkodtam az adott napi kondíciókra. A halak étványtalansága mellett gyakran fújt a szél is. Ezért úgy döntöttem, hogy annyira kell megemeljem a horgot, hogy enyhén lebegjen a mederfenéken. Ezt a célt nagyobb popápok lefaragásával értem el. A popápokat wafter alakúra faragtam le, és pontosan akkora méretre, hogy azok enyhén lebegtessék a horgot. Vagy úgy is lehet mondani, hogy a horgokat szinte a farkukra állították a megfaragott wafterek. Ezzel az elképzeléssel viszonylag sikerült a kapások számát gyarapítanom, és még több fárasztásban, még több drillben lett szerencsém. Volt aztán még egy kiadós etetés is, amire viszonylag hamar válaszoltak a halak. A horgászat vége fele annyira beálltak a halak az etetésre, hogy arra gondoltam, valós időben be is mutatom a búcsúhalam kapásának idejét a szerelék bedobásától kezdve. Ugye a szél egész nap mozgatta a halakat, és kedves barátommal, Paul Kádárjúval olykor elmondtuk, hogy előttünk most talán nem is tartózkodnak halak. A tó egy másik felében viszont fogták a halakat. Nem titok, hogy a szél is arra fújt. De a bőséges etetéssel sikerült az én horgászhelyemre csalnom a termetes halakat. És akkor a választ sem felejtsem el arra a kérdésre, hogy megismételhető pontosan egy horgászat? Szerintem teljesen pontosan nem ismételhető meg egy horgászat, viszont hasonló eredményeket elérni lehetséges. De a legfontosabb, hogy minden horgászatunk történetét maximálisan éljük és becsüljük meg. A búcsúhal előtt én nagyon szépen köszönöm minden nézőnek az értékes figyelmét, remélem tetszett ez a kis filmem, és találtál legalább egy hasznos információt. Támogatásod a csatorna iránt egy feliratkozással fejezheted ki, és egy lájkkal is. Ha kérdésed adódna, vagy ha esetleg valamit másként csináltál volna, kérlek írd meg a videó alatti hozzászólások részben. A legközelebbi viszontlátásra!